Szia kisfiú, mi legyen a neved? Sercli. Az jó. Valószínűleg sose kapott más csak kenyeret, kilógnak a bordái, alig van szőre. Arra, a Judit felé szerintem, ott jobban. Mindegy, én forgolódok, édesem, mutasd magad. Nem mered elvenni, nagyon megvagyunk. Mi szóltatás? Koncert Fincsi, okoska. Szomjas vagy inkább? Mindjárt majd a vizet van, mindjárt adom neki. Édesem. Van vizem, csak tálam nincs már. Ott van a tálam. Sercli baba. Szia. A kutyaház mellett, ott az kutya. Várjál. Ott a csap, meg itt van balra. Minden fő voltam szerelni. Sercli. Szia, édesem. Hát ez nagyon sovány. Te lehet, hogy ez csak a szinte hát ez azért nem csak a soványság sajnos, édesem. Hát valószínű, hogy nem, de... Valamit megpróbálunk, jó, Manóka? Sercli? Hozom a vizet, jó? Vízi jön. Kapod a vizetet, igen. Mindjárt. Okoska. Hozasztóan ki volt száradva. Rendelőben is egy marha nagy tálat, ezt mindet ő itta már meg. A rendelőben még egy jó fél liter, 3-4 liter. Hát egész nap a tűzolapon feküdt, mert tegnap is gondolom ugyanott. Mióta? De mondom, az az érdekes, hogy egy tűnődöttem kullancsos rész is nincs. Hát legalább lehet, hogy van, de még ilyen megszívott kövér nincs. Valaki megvárta, hogy ennyire lerobbanja az állapot, és aztán kirakja? A mindegy, ott majd összeszedem. Ja, mondjuk a bordái is nagyon kint vannak. Hú, iszletesen le van soványozva. Azt mondom. Ezek a medence csomkok. Igen. Jól van kis kutya, így jár. Jó, hát meg elég nagy a felület, tehát azért ennek jó. Nagy a szőr lenni. Rajta. De széles az orra, tehát nem, mert a szetter, hogyha így néz ki. Így nem néz ki szetter, így nem néz ki semmi. Hát kutya. Nem mondom, hogy bármire is hasonlít, csak a füle egy kicsit. Édesem. Skótos. Sercli. Az nagyon jó a sercli. Az jó ötlet volt. Valami kenyérféle. Valami kenyérféle. Nem is jött köznap.